Ennek az édes kis szörgombócnak kis panda, vagy vörös macska medve a neve. Nem is gondolnátok, hogy bár minden evő ragadozó, de inkább bambuszt, gyümölcsöket, leveleket fogyaszt, de megeszi a tojást, apró emlősöket és madarakat is. A macska medve nevet onnan kapta, hogy olyan ügyesen, kecsesen és hajlékonyan mászik fára, mint a macska. Medve nevet pedig onnan, hogy ő is medveféle, mint rokona az óriás panda. Színezetten nagyon különleges. Rozsdabarna háta tökéletes rejtőszín számára a fák tetején. A szőrének a teteje pedig aranysárga. Bundája rozsdabarna színe tökéletes álca a számára, ügyesen el tud vele rejtőzni a fák ágai között, de a pocakja meg fekete. Hogyha egy rávadászó hóleopárt szeretné őt meglátni, nincs könnyű dolga, mert alulról fölfelé nem veszi észre. Különlegessége, hogy ő a nyelvével szagol, úgy, mint a kígyók. Szőrös a talpa, és a mellső lábán 6 ujja van. A 6. ujja olyan, mint nekünk a hüvelykujjunk, ezzel ragadja meg a finom falatokat. Nagyon szeretnek a fák legmagasabb pontján lenni, ott sütkérezni, napozni. Talán ezért is élnek a föld legmagasabb hegységében, a Himalájában. Magányos állatok csak az udvarlási időben találkoznak egymással. Kedvenc helyeik egyébként fák odvai, így szoktak megszületni a kölyök kispandák is. Ennek mindig nagyon örülünk, hiszen védett állatok, mert kevés van belőlük. Kispandák első ránézésen nagyon hasonlítanak egymásra, de a könyvfoltjuk, a szemüktől a szájukig tartó világos barna csík, ez mindenkinél másmilyen, így könnyű őket megkülönböztetni.